Sziasztok! Számfira Balázs vagyok a Savage Gear és Okuma magyarországi csapatától. Az elmúlt időszakban, fényképeken, videókon már láthattátok nálam ezeket a közepesebb méretű plastikcsalikat. Ugye 12,5 cm-es Cannibal Shed, 13 cm-es Fat Detail Minnow, 16 cm-es Herring Shed, illetve 20 cm-es Reel angol utánzat. Az elmúlt hetekben ezeket mutattam be nektek, ezekkel való csukahorgászatot. Láthattátok, hogy fogós, jó csalikról van szó. Most pár szóban szeretném nektek elmondani, és hogyan használom. Ezekkel a betekerős fejekkel, illetve stinger előkékkel én ezeket a csalikat egyfajta swimbaitként használom. Gyakorlatilag azt jelenti, hogy eldobom és simán betekerem. A legtöbbször egyébként így is használom, mivel most még kicsit melegebb a víz, ezért egy viszonylag csukázáshoz mérten viszonylag gyorsabb, folyamatos tempóval vezetem őket. A csalik nagyon szépen különböző módon veretnek, mozognak a vízben, ezzel felkeltik a csuka érdeklődését. Természetesen különböző trükköket is bevethetünk, például picikét zavarosabb a víz, mélyebb vízen keressük a csukát, kicsit lejjebb engedjük a csalit, gyors orsóvezetéssel beletempózunk, amitől a csali megugrik, majd utána hagyjuk kicsit visszaesni, és ebben a visszaesési fázisban vannak kapásaink. Ha kicsit hűl majd a víz és lassabbak lesznek a csukák is, akkor egy picit lassabb tempóra válthatunk, illetve folyamatos, most is a tempóban folyamatosan változtathatunk, akár egyszer lehúzzuk azt a szöget egy gyorsabb tempóba, aztán egy lassabb tempóba, menet közben is kicsit hol lassabban, hol gyorsabban vezetjük a csalikat. Véleményem szerint nem kell különösebben túl trükközni ezeket a csalikat, el kell dobni, tekerni, aztán a csuka pedig megeszi őket. Próbáljátok ki ti is, szerintem működni fog nálatok is. Sziasztok!